Sziasztok! A cicamama kuckója.blogspot.hu oldalon meséltem már nektek arról, hogy babatakarókat készítek most éppen többet is. Ez a híres Ten Stitch takaró, azért Ten Stitch, mert egyszerre, ahogy látjátok, mindig csak 10 szemet kötünk le, és ezekből a sávokból alakul ki a takaró. 2 harisnyakötőtűt használok hozzá. Nem nagyon szerettem ezeket használni, előtte még nem is próbáltam, de már így a takaró vége felé elég jól belejöttem. A lényeg az, hogy aki a körkötőtűhöz van szokva, az könnyen elpottyanthatja az egyiket a sor végén, és aztán lehet keresgélni. Megmutatok nektek egy egyszerű sort, nem a csücsköt, majd arra is sort kerítünk, de így legalább látni fogjátok, hogy mennyire egyszerű is ez az egész projekt. Az első szemet a sor elején csak átemeljük. Utána 8 szemet sima kötéssel lekötünk. Miután megleszünk a 8 szemmel, 7 és 8, a következő szemet csak átemelem, mint az elejét, és a takaró előző sorának a szélén vannak ilyen kis pöckök, ebbe kell tulajdonképpen beleszúrni. Szia, édesbaba! Jaj, ez most nem sikerült annyira jól. Nehezítő tényező, hogyha az embert közben segítik a munkájában. Nem is találtam bele a lukba. Most jó lesz. Tehát a beleöltés után ezt a szemet lekötjük. Az előbb átemelt szemet csak áthúzzuk felette, és így újra 10 szemünk lesz. Megfordítjuk a munkát, és a hátoldalán 10 sima szemet kötünk. 5, 6, 7, 8, 9, az utolsó szemet is lekötjük. Ahogy látjátok, ez nem egy bonyolult dolog. A fiam szerint mégis az. A csücsök az, ami egy kicsit nehezebb, de erről a következő videót fogok feltenni. A harmadik gombócnak a felénél járok. Szép nagy lesz lassan a takaróm. 1 hónap haladékot kaptam, úgyhogy azt hiszem be is sikerül majd fejezni. A vlogon tudjátok követni, hogy hol járok vele. Köszönöm, hogy velem vagytok. Sziasztok!